európai közlekedési korridorok, azaz vasúti és közúti útvonalak vezetnek keresztül Lengyelországon és Magyarországon. A kelet-nyugati irányú összefüggő logisztikai folyosók nagyobb része már mindkét országban kiépült az utóbbi években, az egységes észak-déli korridor azonban még hiányzik. Az erre vonatkozó konkrét tervek egy politikai-gazdasági együttműködés keretében születhetnek meg. A gerincvonalak szinte mindenütt készen vannak, amin most dolgoznak kormányzati szervek az, hogy a határ térségek legyenek bekötve ebbe a rendszerbe, illetve a városok elkerülő szakaszai készüljenek. Ezek én azt hiszem, hogy méltóképpen haladnak, jól haladnak. Ami fontos, hogy Lengyelországban is ezek legyenek, meg Lengyelországban is a nagy autópálya rendszerek most készülnek el, és a Szlovákián átvezető szakaszok észak-déli pályák ellenben, hát Kassánál van Eperjes felé, ha mindenki, ugye, vagy illetve járunk a Tátrába, akkor ezen szoktunk menni. Tehát ezek itt is megvannak azok a részszakaszok, amelyeknek az összekötő részeit meg kell csinálni. Nem csak a megfelelő infrastruktúra, hanem a megfelelő gazdasági információk is fontosak a két országban működő vállalkozások számára. Lengyelországban már több mint két évtizede működik egy úgynevezett gazdasági információs adatbank, amely egységes számítógépes felületen segíti a vállalkozásokat a belföldi és külföldi kereskedelmi kapcsolatok létrehozásában. Annak a ténynek nagyon örülünk, hogy ez a rendszer eljutott Magyarországra is, amely elősegíti a vállalkozások, cégek részére azt, hogy közvetlenül, direkt módon, gyakorlatilag a munka asztaljukon található számítógépre kapják meg azokat az információkat, kereskedelmi lehetőségeket, kapcsolatokat, amelyeket aztán, ha igénybe vesznek, gyakorlatilag külkereskedelmi kapcsolatokra tehetnek szert. A lengyel adatbanknak már 100 000 regisztrált felhasználója van, akik az uniós tagállamokon kívül Oroszországból és Belorussziából is bejelentkeztek a szolgáltatásra.